válság jeleit látva kezdeményezték, hogy minden országban hívják fel a figyelmet a közös felelősségre. A felhívás Magyarországon környezetvédő 1990-ben az elsők között alapították meg a Föld Napja Alapítványt. Föld napján április 22-én egyre többen ültettek fát, hirdettek rajzpályázatot környezeti vetélkedő patakfalu takarítás szerveznek. Vajon mindenki így gondolja? Kislány, nincs itt számodra hely, jól vigyázz. Hűvös sírok között csak a szél húz tovább szép A megsebzett bolygó, a kék bolygó már talán nem is kék, pedig milyen szép volt, nem is oly mély. Most szürkés, büdös, füstös, ezért egyedül az ember a bűnös. Az ember mindent elpusztít, pedig a természet él, üvölt, sikít. Kérlek, ne tedd ezt velem, hisz a te életed az én létem. De hiába a jelszó még mindig áll, s a kérő sóhaj a bolygótól hiába száll. Legyőzi az ember a természetet, s ennek öröme természetes. Hol a szépség, a harmónia? Az épp értelemnek erről kell szólnia? Csak annyit végy, amennyire szükség van, a telhetetlenség hasztalan. Őseink a természettől kértek, csak annyit, mit elégnek véltek. Ma az ember azt mondja, nem elég, még többet akar, még. Mindegy milyen áron, nem baj, ha márvadáson ül az áron. Eső erdeit fogyatkoznak, vizeink már nem adakoznak. Minden, amihez ember ér, fogyatkozik, elszennyesül és gyér. Miért jó ez, s kinek? A harem